Ez a negyedik nap reggele. És megint a Dubájmával vagyok, most már harmadszor. Mert tegnap este is voltunk itt nézelődni, és a Swatch üzlet azt ígérte, hogy ma reggel 9-kor jön friss áruja, úgyhogy 9-kor nyitnak és ott vagy ott. Remélem nem szivatnak meg, nagyobb az esély azért, hogy vagy nem ér időbe az áru, nekem 10:30-ra át kell vennem a Future Múzeumba, úgyhogy nagyjából egy fél órán van itt eltökölni. De hogyha mégis bejön és tudok kapni egy órát, akkor azért megérte egy órával korábban felkelni. Az ott már az enyém. Másfél éves várakozás után. Na most futunk a Future Múzeumban, mert 10:30-ra jegyem van. Azt mondta a gyermek, hogy írjuk az itteni fontával van helyezve, látod narancsot is. Még tényleg jó a fonta, de nem annyira, mint az olasz. Jobb, mint a magyar, de nem jobb, mint az olasz. Már látszik, hogy hova jöttünk, csak pont arra áll a folyosó. Na, azt szeretném tudni, hogy a security miért vigyáz a robotkutyára. Most nem is akarom tudni, hogy ez most itt mit csinál. Például most. Blimp. Elejében van két motor. Meg a hátuljában is van két motor. Tehát azzal mozog előre-hátra, de az uszonyával irányítja magát. Megfújtad a léghajót? Elkékülni. Vigyázz! Fog itt történni valamit egyébként, vagy csak állunk? Hát mondjuk nagyon csalódottak voltunk, mert nem volt ilyen gyors járda. Ja. A jövő múzeumában ide. nem Ja, vezetett. tényleg nem volt jaj. Vagy valami repülőszörnyeg, vagy valami. De az izé, hogy kiemel, alulról kitolja a szövetből a formát, az nagyon jó pofa. Tényleg úgy van megcsinálva a fal is, mint hogyha holdporból lenne 3D nyomtatva. Ki ezt csinálta, az egyébként elgondolkodott rajta, hogy kéne ennek kinézni. A 24-es döntőkerék. 285/40/24. Laza. Külön nélküli biciklikerekek. Enyémet ne égesd el. Gondoltuk, hogy kimegyünk a sivatagba egyedül.
Egy Aston Martin a végén. Hol? Az Aston Martin. Ott volt a végén, a négy ajtós Aston Martin. Nem tudom, én ezek közé a kenemesek közé nem mernék bemenni, mert ezek, nem tudod, hogy mit csinálnak. Tessék, Győrből a világnak. És Eres. Na, indulom onnan. Okay? Yeah. Everything is fine. But it is a little slow. Itt azért tudni kell vezetni, mert itt egyszer megáll, ott onnantól kezdve itt van szóval. Akkor úgy kell kihúzni, de mondjuk van, aki kihúzza. Azért vannak párba szerintem, nem? Ja, lehet. Van egy pár darab lökhárító már az őrűt. Ja. Lehet, hogy össze lehetne szerelni egyet. Megkérdeztem a sofőrünket, 30 éve csinálja ezeket a túrákat, és mindig Nissan Patrol.